Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. Az 1919 nyarán egyre inkább felerősödő ellenforradalmi törekvések június második felében Budapestet is elérték. Az akciót ellenforradalmi érzelmű tisztek készítették elő és hajtották végre. 24-én délután a budapesti munkástanács ülésezett épp, amikor érkezett a hír, hogy megszólaltak az Engels tüzérlaktanya ágyúi, kitört az ellenforradalom. A Szovjetház, a Vigadó közelében álló dunaparti Hungária szálló, a népbiztosok és vezető tisztségviselők lakhelyes egyben munkahelye volt ekkoriban. Ide kizárólag belépési igazolvánnyal lehetett bejutni, melyet csak a szálló állandó tagjai kaphattak. Az épület őrzését a Cserny József vezette terrorkülönítmény, a Lenin fiúk látták el. Már 23-án lehetett tudni, hogy valami készül, így Haubrich József, Budapest védelméért felelős hadtestparancsnok készültséget rendelt el. Az Engels laktanyában történt zendüléssel egy időben az óbudai kikötőből ellenforradalmár tisztek vezetése alatt 3 monitor futott ki a Dunára, a Csuka és a Maros őrnaszád, valamint a Pozsony ágyúnaszád. Ennek hírére Szántó Béla hadügyi népbiztos a Szovjetházhoz sietett, hogy kiürítesse a szálló Dunára néző szobáit és megszervezze az épület védelmét. A monitorok nemzeti színű zászló alatt vonultak föl, és egészen az összekötő vasúti hídig mentek le a Dunán. Ott visszafordultak, majd a Lánchíd felé közeledve lassítani kezdtek, és 3 lövést adtak le a Szovjetházra. Az épület falai erősen megsérültek, az egyik lövés leszakított egy 3. emeleti ablakpárkányt, de emberéletben nem esett kár. Időközben a dunai monitorok beszüntették a lövöldözést, és 2 elindult felfelé a Dunán, egy pedig Csepel felé. A Duna védelmének megszervezésével egyidejűleg mozgósították a nagyüzemi munkásságot is, és erős járószolgálatot szerveztek Haubrich parancsnok vezetésével a főváros védelmét ellátó 4. hadtestparancsnokságon. Késő délutántól éjfélig a Józsefvárosi telefonközpontnál folyt még a küzdelem az ellenforradalmárok és az ellenük kivezényelt 32-es gyalogezred katonái között. Az épületet ludovikás növendékek foglalták el, akik végül éjféltájban letették a fegyvert. Maga a Ludovika Akadémia másnap délfelé kapitulált. Ekkor a monitorok még egyszer megjelentek a Dunán, búcsúzóul leadtak még 2 lövést, majd elhajóztak Jugoszlávia felé. Később a vizsgálat során a proletár vezetőknek az ellenforradalom szálait csak részben sikerült kibogozniuk. Maga Haubrich József is gyanúba keveredett, hisz az ellenforradalmárok mind azt állították, hogy az ő parancsára cselekedtek. A parancsnok természetesen mindezt tagadta, és kitartott amellett, hogy a lázadáshoz semmi köze nem volt, visszaéltek a nevével. Nem sokkal az ellenforradalom leverését követően, június 28-án szombaton este ünnepélyes szemle keretében avatták föl a Vörös Őrség második rohamzászlójának Hernád utcai laktanyáját.
Az ünnepségen megjelent Haubrich József hadtestparancsnok, Lukács György közoktatásügyi népbiztos helyettes, Jancsik Ferenc a budapesti Vörösőrség főparancsnoka és helyettese Szikra Gyula. Az esemény jó alkalom volt arra, hogy a város katonai vezetői köszönetet mondjanak a lázadás leverésében résztvevő katonáknak. A 4. hadtest parancsnoka az ellenforradalom ellen való harcban elesett proletárokról emlékezett meg, és lelkes beszédben további elszánt küzdelemre szólította fel a proletárság fegyveres erejét. Lukács György, aki a monitorlázadás idején a szovjet házban tartózkodott, s onnan irányította az épület védelmét, a burzsóá és a proletár hadsereg közötti különbségről beszélt. Fontosnak tartotta hangsúlyozni a hadsereg jelentőségét és hatalmát a proletárság felszabadításáért folyó harcban. Másnap, 1919. június 29-én vasárnap temették el az ellenforradalmi összeesküvés áldozatait. A Tanácsköztársaság saját halottjának tekintette a harcok során elhunyt 18 katonát és vörösőrt, és az Országház téren rendezett ünnepélyes gyászszertartást a tiszteletükre. A zenekarok, a katonai küldöttségek, a párt és a szakszervezetek küldöttségei délután 1 órakor kezdtek gyülekezni a parlament lépcsőzetén felállított ravatalnál, mely körül a 32-es és 1-es vörös gyalogezred, valamint az első vörös tüzérezred díszszázada vont kordont. Az ő bajtársaik estek el a lázadás leverése során. A katonák sapkájukra cserfalevelet vagy piros rózsát tűztek. Egyes különítmények fegyveresen, más osztagok pedig teljes harci felszereléssel vonultak ki a temetésre. A két sorban elhelyezett 18 érckoporsó körül az áldozatok hozzátartozói foglaltak helyet. Az elhunyt katonák legtöbbje még csak a 20-as évei elején járt, volt közöttük olyan is, aki még a 18-at sem töltötte be. Két óra körül megérkeztek a forradalmi kormányzó tanács tagjai, akik Garbai Sándor és Kun Béla népbiztosok vezetése alatt teljes létszámban vettek részt a gyászünnepségen. Megjelent Szántó Béla hadügyi népbiztos és Szamueli Tibor is, a Lenin fiúk irányítója, akit a kommunisták az egyetlen alkalmas embernek tartottak arra, hogy bármilyen fegyveres lázadást kíméletlenül leverjen.
A gyülekezés alatt a katonazenekar az Internacionálét, a fővárosi cigányzenészek a Kitették a holttestet az udvarra kezdetű dalt játszották, majd az acélhangdalárda gyászdalokat adott elő. Az utolsó akkordok elhangzása után Garbai Sándor lépett a koporsók között felállított szónoki emelvényre. Beszédében hangsúlyozta, hogy a kibontakozóban lévő új világ megszületése csak nehéz küzdelmek és áldozatok árán érhető el, mely harcnak még csak a kezdetén van az ország. Ennek az átalakulásnak a mártírjai ezek az ifjak, akik életüket adták a forradalomért, de haláluk biztosítéka a Tanácsköztársaság fennmaradásának. Vágó Béla, az első Vörös Hadtest parancsnoka, a Vörös Hadsereg nevében búcsúztatta az elesett katonákat. Külön kiemelte, hogy bosszú helyett azt a következtetést kell levonni, hogy a proletariátus fokozódó hatalma és a Vörös Hadsereg harckészsége és sziklaszilárd kitartása az egyetlen lehetőség, hogy győzelemre vigye a proletár diktatúrát, azért, hogy később minél kevesebb vért kelljen érte kiontani. A hadtest parancsnok után a párt, majd a munkástanács, valamint a szakszervezeti tanács képviselője emelkedett szólásra. A beszédek elhangzása után a koporsókat és a piros szalagokkal díszített koszorúkat gyászhintókba emelték, majd Vágó Béla és Haubrich József hadtest parancsnokok irányításával délután 4 óratájban megindult a gyászoló tömeg az Országház térről a Kerepesi temető felé. A menet élén a Vörös Katonazenekarral az Alkotmány utcán, a Váci körúton és az Andrássy úton át ért a Nagykörútra. A zenészek után a 32-es és az 1-es Vörös Gyalogezred, valamint az első Vörös Tüzérezred díszszázada menetelt. Utánuk a Vörös Hadsereg, a 4. Hadtest és a 32-esek küldöttsége következett. Amerre a menet elhaladt, munkászászlóaljak álltak sorfalat. A 18 halottas kocsit a forradalmi kormányzó tanács tagjai kísérték, végül a szakszervezeti és pártküldöttek vonultak tömött sorokban. A gyászmenet este 6 órakor érkezett meg a temetőbe. A nyitott síroknál összegyűlt tömeg előtt Szikra Gyula, a Vörösőrség főparancsnok helyettese, majd az első gyalogezred megbízottja mondott beszédet. A 32-esek nevében Pollák Ferenc búcsúztatta bajtársait, majd Gárdos Mariska a Szocialista Munkásnők Országos Szervező Bizottsága nevében szólt a gyászolókhoz. Utolsóként Haubrich József, a 4. Hadtest parancsnoka búcsúzott. Nagy hatású beszéde után a katonaság díszsortüzet adott, majd felhangzott az Internacionálé. Ezzel ért véget a gyászünnepé.